Szervusz, kisfiam. Mi volt az iskolában? Semmi különös. Mi lesz ebédre? Spenó volt. Dolgozatírás sem volt. Nem. A spenóton kívül mi van más? Nincs más, spenót van. De én nem szeretem a spenótot. Kisfiam, meg kell enned a spenótot, mert ettől nősz nagyra. A spenótban nagyon sok a táplálék, és a vitamin, és a jól, és a rost. Nem ették mégis valami más. Nem ehetnél, spenótot kell enned, spenótot fogsz enni, ezt fogod megenni, a spenótot. De papa, ne. Nincs nincs semmi spenót van, ezt meg fogod enni a spenótot. Ha nem eszed meg a spenótot, kisfiam, én téged nagyon szeretlek, tudod, hogy szeretlek, én vagyok a te édesapád. De ha nem eszed meg a spenótot, akkor meg foglak ölni. Igen, megöllek, ha nem eszed meg a spenótot, pedig tudod, hogy nagyon szeretlek. És meglek annak idején, édesapám, amikor nem ettem meg a spenótot. Kussoljál, nagyon pimasz vagy, meg foglak ölni, és hogy érezd, hogy a spenót miatt nem szabad meghalni. A kisfiadat elvágom, add ide a kezedet, kisfiam, add ide a kezedet, fiam, a kezedet, fiam,